Köszönöm mindenkit, én Zséltek 01 vagyok, és most egy unboxing videót veszek, ugye, mert most a mai nap folyamban van két vélemény kifejtés, de akkor tényleg is már a unboxing videóra, mert ugye ez egy unboxing videó. Na, akkor itt is vagyunk. Itt egy kis doboz, ilyen hosszú doboz, és most egy, így, hogy lássatok egy kis Gino Tosi Parfums, Boldori és Men Natural Spray. Hát ugye 50 milliliteres, azt hiszem, és ennyi. Ugye itt a leírás. Itt is, hogy nagyon jó. Na akkor itt. Jó. Így, és akkor hoppá. Bocsánat, hogy itt szarakszok, csak hát ez így kívánni, ha egy kézzel. És akkor ezt ide leteszünk. Így nézve ki. És itt a belső, ugye ennek a doboznak is. És itt nem. Nagyon jó illata van, én ahogy szagoltam. Egyszer. Hol van? Itt van. És az ilyen víznek tűnik, de igazából nem is. Olyan, mint a... Hogy nevezik már? Mint a húsvétre, az a curly. Nagyon jó. Hát igen. Nagyon jó illata van. Ez nagyon jó illata van. És csak így vettem, de nem tudom, mennyi volt körül. Nincs olyan az ára. Nagyon jó. Ez igazából ilyen jó kis dobozba, de akkor lehet, hogy mindjárt jön még egy unboxing videó, akkor várjátok. Akkor sziasztok! És lájkoljatok, komment, megosztás, és iratkozzatok fel, ha nagyon tetszett a videó. Sziasztok!